Az érdekes dolog ebben az egészben, hogy az út közepére csináltak, levágtak 2 vasdarabot, és a 2 vasdarab kiáll a járda szó. Itt lehet szépen nagyon látni őket. Igen. Ugye itt az egyik, és itt a másik. Hát tegnap reggel, ahogy jöttem, szépen belerúgtam, hasra estem, és tönkrement a lábam. Térden. Jó. És a lábam. Szép lábam. De ugye ez már egynapos történet. Ez már egynapos történet. Tegnap egész nap bevettem 8 molekuláris hidrogént, és gyakorlatilag már ez történt. Rendben van, nem fáj, tudok rá járni. Hidrogéntablettát, vagy a hidrogénkapszula sebekre is jó, fájdalomcsillapító, és elősegíti a gyors regenerálódást, könnyen begyógyulnak a sebek. Azért érdekes, mert tegnap reggeltől, már reggelig bevettem 8 hidrogéntablettát, és elmúlt a fájdalom, és olyan szépen begyógyult az egész seb, mint hogyha már 2 hete történt volna. Úgyhogy a hidrogéntabletta erre is jó, hogyha valakinek valamilyen sérülése van. De máskülönben ez nonsens. Ez nonsens. Hogy itt hagyják az utat.